2017-es Guinness rekord és magyar rekord kísérlet megvalósult. Egyedülálló rekordot mutatott be 2016. július 24-én vasárnap Bócsán, a Vince lovardában Besze Gábor. Besze Lajos Gábor puszta 17-es rekordot állított fel, melyben egyedülálló módon 17 lovat fogott be és hajtott a rekorder. A lovak tulajdonosa Vince Árpád. Körülbelül 20 évben vannak már lovaim, először csak 1-2 ló volt, akkor elkezdtem tenyészgetni 3-4 lóval, és körülbelül ezelőtt 3-4 éve jutottam oda, hogy volt egy csomó ilyen csikóm, amivel kezdeni kellett volna valamit, és akkor egyik lovasszakember barátomat fölkértem, hogy segítsen benne, és akkor innen kezdődött a dolog, ha ő már itt van, meg itt vagyunk, akkor próbáljunk meg lovardaként működni, lovagoltatni, nem csak idomítani, és akkor onnan kezdődött, ott betegedtem, meg úgy lehet mondani. És onnan indult ez, hogy akkor lovarda és egyre több ló alkalmazott, és akkor mertünk álmodni vendégekbe. Előtte volt szintén egy alkalmazottam, Horák Zsolt, ő is olyan helyről került ide előtte, pusztafogatot hajtott, meg csikóskodott, és először nem ezt a munkakört szántam neki, de mivel hogy ez aránylag jól ment neki, és akkor ez úgy hozta az élet magával, hogy ügyes volt, összehajtott egy pusztaötöst, és akkor utána kezdtük el ezt a bemutatós, pusztaprogramos bemutatókat. Mikor jött az ötlet, hogy puszta 17-es legyen? Az ötlet ez a hajtótól, Besze Gábortól származik, most a télbe jött ezzel elő, hogy mi lenne, hogyha ezt megcsinálnánk, hogy ő is próbál segíteni, úgymond a lovardán, hogy vendéget tudjunk idehozni, hogy megismerjenek bennünket, népszerűbbek legyünk, tehát kicsit befutassuk ezt a helyet, vagy tudassuk a világgal, hogy vagyunk. Gábortól származik az ötlet, és tehát persze én rögtön rábólintottam, és akkor elindult ez a munka, ami idáig vezetett. A lovaink ezek elég különbözőfélék, tehát vannak köztük csikóshátasok, akkor vannak terápiás ló, sportló, ugróló, fogatló, mondjuk mindegyik lovagolt ló, és a Gábornak nagyon jó szakma van a lovakkal. Sikerült neki azt elérni, hogy csak csikózablával hajtjuk őket, és valóban van, amelyiken csak kötőfék van, nincs is zabla a szájába. Ez nagyon nagy összhang kell ló és hajtó között, mert azért általában egy ló úgy irányítható, egy ló is el tud vinni egy embert, sokszor még feszítő zablával is, de viszont ha megvan a bizalom, szót fogod a hajtónak és bízik benne, akkor arra sincs szükség. A puszta 17-es kezdeti elődje a puszta 5-ös volt, melynek megálmodója Ludwig Koch. Majd a múlt század közepén megvalósította Lénárt Béla, előbb puszta 5-öst, később a puszta 8-ast, majd a puszta 11-est, a hajtást Toldy Miklós, Szegedi Gábor, Kalmár Bandi folytatták. Aztán Buk Viktor puszta 12-est, Szegedi Gábor puszta 14-est mutatott be, majd Nagy András puszta 16-ost, és ezzel ő tartotta 2003. augusztusa óta a világrekordot, egészen 2016. július 24-ig, Besze Gábor puszta 17-es rekordjáig. Hát én 2 éve dolgozom a lovardába, a lovak nagy részét már ugye akkor ismertem. Hát február óta dolgozunk ezen a 17-esen, ugye az elejébe kisebb-nagyobb sikerrel. És a lovakkal való sportággal vagy foglalkozással az gyerekkorában már megismerkedett ezzel, vagy ez egy néhány évvel ezelőtt jött történet? Gyerekkorom óta, ugye édesapám is lovakkal foglalkozott, hát az egész család. Ugye Bugacról származom, ők pusztán dolgoztak, mint kocsisok. Mikor jött pontosan az ötlet, és hogyan sikerült felkészülni erre a mai rekordkísérletre? Hát januárban találtam ki az ötletet. Hát sokáig csak elméletbe próbálgattam, hogy mégis hogy lehetne, mint lehetne, ugye 17 ló sok. 5 ló egymás mellett is sok. Ugye puszta 5-öst hajtottam már előtte is. Hát nehéz volt összerakni így a lovakat, hogy mindegyik ló úgymond jóba legyen a mellette lévővel, mert ugye itt is ménesi tartásban vannak, nem mindegyik ló szereti a másikat. Mindketten a kollégámmal csináltuk ezeket a szárakat is, mindent. Hát ugye aki lovas ember, az látja,
mondjuk én elmegyek egy másik lovas tanyára, vagy elmegy egy másik lovas ember, látja, ránéz, látja, hogy van az befogva például. Ugye az is sokat segít sokszor, hogy valamit lát az ember, ugyanúgy, mint a lovaglásnál, hogy valaki elkezd lovagolni, sokszor az többet jelent, hogy látja, hogy csinálják, mintha ő csinálná. Ezt megelőzően látott a rekordot, hiszen hogyha jól tudom, 2000 után 2 rekord is született, egy puszta 15-ös, meg egy 16-os, véletlenül ott volt-e ezeken az eseményeken? Csak videón láttam őket, hát nagyon sokszor megnéztem őket. Az is sokat segített. Ha a fogatot nézzük, van-e olyan ló, ami a hajtásban kifejezetten mérvadó? Hát az én meglátásom szerint a legelső sor az nagyon számít. Hogyha azok nem jól mennek, akkor nem jól megy a több is. Egy speciális papucson állt a ló hátán. Hát ez egy bőrtetejű, szivacs talpú papucs. Hát ez be van nedvesítve, úgy állunk a ló hátára. Ez valamennyire segíti azért a tapadását is a dolognak. Meg ugye szivacs az nem nyomja úgy, mint például csizmával fölállnánk a ló hátára, az lónak se volna jó. Lehet, hogy nem tűrné így, mint egy puha szivacs. Az azért csak kényelmesebb mindenkinek. Történt-e valami különleges esemény az elmúlt napokban, át kellett-e variálni a fogatot? Hát 3 napja lett beletéve egy ló, ami a kezdetekben is szerepelt benne, meg bele volt téve, de lassúnak bizonyult. Nem akart úgy együttműködni, hogy kellett volna. És most 3 napja lett visszatéve mégiscsak az a ló. Azokat a feladatokat a lovak hajtója, amely ahhoz kellett, hogy valóban érvényesen ki lehessen jelenteni, hogy teljes mértékben uralta egyszerre irányítás alatt mind a 17 lovat, ezt ő sikerrel teljesítette. Mindnyájan tudjuk tanúsítani, hogy a 17 ló egyszerre történő irányítása mind a 3 jármódban kifogástól megtörtént, és meg tudtuk állapítani azt is, hogy a lovas mindvégig a hátsó 2 ló hátán tudott maradni, és az uralma alatt tartotta az egész helyzetet. Ezáltal én csak azt tudom megerősíteni, amit valószínűleg önök lovas szakértők a közönségben nálam sokkal jobban tudnak, hogy a feltétele egy ilyen rekordfelállításnak teljesült. Ebben a pillanatban ez egy új magyar, és remélhetőleg világrekord is. Így most van az a lélektani pillanat, amikor egy óriási tapsot érdemel meg a lovak hajtója, és mindazok, akik ezt a rendkívüli teljesítményt bemutatták. Én azt gondolom, hogy mindenféleképp kivételes alkalom, de ezt hivatalból kell, hogy mondjam, hiszen számomra minden egyes sikeres rekordkísérlet kivételes. Minden egyes rekordkísérlet mögött valami nagyon-nagyon komoly emberi teljesítmény, és meg kell, hogy mondjam, tapasztalat azt mondja, hogy nagyon komoly összefogás és háttérmunka is zajlik. Legyen az akár gasztronómiai, vagy akár éppen a lovasporthoz kapcsolódó rekordkísérlet. Itt a lovas szakemberektől tudtam meg, hogy mekkora kiemelt erőfeszítést jelent egy ilyen típusú, egyszerre 17 lovat hajtó rekordkísérlet bemutatása, és én azt gondolom, hogy nem csak a fizikai teljesítmény elismerésre méltó egy ilyen rekordkísérletnél, hanem az a fajta mentális erőfeszítés, tevékenység is, amelynek segítségével a hajtó folyamatosan a rekordkísérlet mindhárom fázisában teljes mértékben uralni tudta a 17 lovat. A közelmúltban vagy az elmúlt években volt-e szerencséje lovakkal történő rekordkísérlet felállításához? Igen, egy nagyon-nagyon érdekes ló és ember közötti viszonyt bemutató szabadlótartással kapcsolatos rekordkísérlet volt néhány évvel ezelőtt a Pilisben, ahol ezért egy picit ráláttam erre a fajta nagyon-nagyon különlegesnek és érdekesnek mondható ló-ember kapcsolatra, és én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy mi a 21. századi emberek minél több kapcsolódási pontot tudjunk megtalálni a természettel, és azt gondolom, hogy ez a lovasport az egyik legjobb módszer. Hogyan történik egy magyar rekorddá minősítés, mi a folyamat pontosan? Amikor az illető jelentkezik és bejelenti nálam, hogy valamilyen rekordot szeretne jegyzőkönyvesztetni és bekerülni az adatbázisba, akkor mindig a rekordkísérletezővel közösen meg kell, hogy határozzuk, hogy mik azok a rekordkritériumok, rekordkategóriák, amelyben ő a rendkívüli emberi teljesítményt be kívánja mutatni. Nyilvánvaló, hogy rekord csak olyan emberi teljesítmény lehet, amelyik mérhető, jegyzőkönyvezhető, jogszabályba vagy erkölcsi értékekben nem ütközik, és amely legalább elviekben bárki számára megismételhető, hiszen biztosítani kell a fair play szabályi keretek között azt, hogy ezt a rekordot később meg lehessen dönteni. Ezután, hogyha kialakulnak azok a szabályok, amelyek mentén neki a tevékenységet be kell mutatnia, akkor az ő részéről megtörténik a szervezés, vagy jó magam, vagy ügyvéd kollégáim pedig kijönnek ide a helyszínre, fényképfelvételek, illetőleg helyszíni kéziratos jegyzőkönyvezéssel rögzítik a tapasztalt tényeket, amelyet általában egyébként a helyszínen, mint jegyzőkönyvet át is szoktunk adni a rekordkísérletezőnek, és ezzel a sikeres magyar rekord az már be is került a hazai rekordok adatbázisába.
Akkor bejelenthetjük, hogy most a lóhajtásban ez a magyar rekord? Természetesen igen, és szívből gratulálok mindazoknak, akik ezt a nagyszerű teljesítményt lehetővé tették. Közben, amint látjuk, a Guinness rekord kísérletben a fogat különböző jármódban, lépésben kezdte, majd ügetésben, és most itt önök előtt pedig egy vágtában haladt el. A puszta 17-es Guinness rekord és magyar rekord kísérlet sikeresen befejeződött, és a tulajdonos leányzónak, Vince Zsófiának a serleget beigazolja, hogy itt és most ezen a napon ez a kísérlet, ez a siker megvalósul. Fölhet emelni azt a serleget, itt te vagy az. Gratulálok! Hát ez egy különleges nap, ahogyan is mondta. Nem csak egy megye életében, hanem az ország életében is egy különleges nap. Ugye a 16-os fogat egy időre megállította ezt a folyamatot, hiszen más összefogási tényezők voltak ott a lovaknál, de most ez a 17, ez a plusz egy ló azért egy óriási dolog volt, és egy óriási felkészülést is igényelt nyilván a hajtó részéről, és egy nagy fokú bizalomról tesz tanulságot, hogy a lovak és a hajtók között mekkora óriási kapcsolat lehet, hogy ezt végre tudta hajtani. Hát, igyekszik az ember minél több ilyen rendezvényt meglátogatni. Egyrészt azért is, mert a közgyűlésben a Értéktárbizottságnak is tagja vagyok, a Turisztikai Bizottságnak is, tehát az ember igyekszik nyitott szemmel járni, és az idejéhez mérten minden lehetőséget megragadni, és minél többet látni a megyéből. És említette, hogy a megye egy ilyen lovas megyének is mondható. Reméljük, hogy hamarosan nem csak a megye lesz ennek mondható, hanem az ország is, hiszen azért a Nemzeti Lovas Program, a Kincsen Nemzeti Lovas Program majd lehetőséget ad arra esetlegesen, hogy országosan jobban elterjedjen a lovazás, és ha külföldiek ide jönnek, azért mindenki azt gondolja rólunk, hogy mi egy lovas nemzet vagyunk, és ez így is van, csak kezdenek kikopni ezek a hagyományok. Reméljük, hogy ez a program majd lehetőséget ad arra, hogy ez újra visszajön, és a gyerekeknek természetes legyen a lovazás és a lovakkal való foglalkozás. Nyilván, amikor elindult ez a kezdeményezés, ez az ötlet, hogy azért ennek Lezsák Sándor volt a kigondolója, akkor volt egy nagy hullám, egy nagy druk ebben. Most egy picit talán beállt egy szintre, de reméljük, hogyha egy pontosabb kidolgozást kap ez a program, akkor ez újra lendületet fog venni. Minden esetre a megyében azért elterjedtek. Vannak lovasoktatások, akik az önkormányzat hozzájárul ahhoz, hogy ezek a gyerekek minden nap találkozhassanak lovakkal, legalábbis heti szinten, és igazából ez nem csak egy lovasoktatás, hanem egy lovas kultúraoktatás, ami sokkal összetettebb, mint az, hogy megtanul a gyermek ott lovagolni, hiszen tanul hozzá egy kis történelmet, meg különböző dolgokat, ami a lóápolással kapcsolatos. Úgyhogy én azt gondolom, hogy jó úton haladunk, talán az utat kell majd egy picit szélesíteni ehhez. Hogy tetszett ez a mai teljesítmény? Egyáltalán látott-e már, ha nem is puszta 17-es vagy 16-os, puszta 5-öst? Nem láttam még soha, és egy percig nem volt kérdés, hogy eljövök egy ilyen nagyszerű rendezvényre, ugyanis egy Guinness rekord kísérlet az nem mindennapi az ember életében. Nagyon köszönöm, hogy eljöhettem és részese lehettem ennek a csodálatos teljesítménynek, ami azt gondolom, hogy mind emberileg, mind szakmailag egy kimagasló teljesítmény volt, és egy óriási munka van mögötte. Én, mint a lovakat szerető és a lovasportot kedvelő magánemberként azt tudom mondani, hogy mindenkinek ajánlom, hogy tapasztalja meg ezt az élést egy ilyen csodálatos környezetben, amihez ezúton is gratulálok Vince Árpád úrnak, hogy egy ilyen csodálatos családi örökséget továbbfejlesztett, és sok sikert kívánok a jövőben. Én hajdúszoboszlói gyerek vagyok, ezért a Hortobágy közelsége azért adott. Édesapám nagyon sokat vitt engem gyerekkoromban a Hortobágyra, tehát a lovak közelsége így műkedvelőként már gyerekkoromban elkezdődött. Lovagoltam is, nem versenyszerűen, csak így hobbiból természetesen, és most a kislányom 3 éves korától kezdve lovagol, tehát folyamatosan járunk lovas rendezvényekre is a lovardába, ahol szeretném neki átadni ezt az érzést, hogy ez mekkora élmény. Én azt gondolom, hogy a hegyeknek is megvan a maga szépsége, de a puszta szépsége, ha egyből nem is tűnik elő, de az itt élő embereknek egy olyan sajátos világa van, hogy én mindenkinek ajánlom, hogy ezt
mind a szokásokat, mind a saját készítésű tárgyakat, amelyek a pásztoremberek egy élet során saját maguk fejlesztették tökére, ezt megismerje, és tapasztalja meg, hogy milyen kemény is tud lenni egy pusztai élet. Ebben számos helyen vannak, Bugacon is olyan helyek, ahol ezeket meg lehet tapasztalni, és kicsit bele lehet látni a pusztai életbe. Én ajánlom mindenkinek. A puszta 17-es fogat tagjai: Csanád 13 éves kisbéri, herélt félvér, Lili 10 éves magyar félvér kanca, Amigo 8 éves sport herélt félvér, Stefán 18 éves magyar herélt félvér, Vezér 9 éves kisbéri herélt félvér, Suma 19 éves sport herélt félvér, Anci 13 éves furiózó kanca, Baba 8 éves kisbéri félvérkanca, Csinka 7 éves kisbéri félvérkanca, Herceg 12 éves magyar herélt félvér, Lepke 10 éves magyar félvérkanca, Pálma 10 éves furiózó kanca, Tulipán 7 éves magyar félvérkanca, Csillag 8 éves magyar félvérkanca, Pajkos 6 éves magyar herélt félvér, Dolfi 13 éves magyar herélt félvér, Dollár 9 éves magyar herélt félvér. Hosszú-hosszú türelmes kitartó munka kell ahhoz, hogy valaki egy ilyen látványos bemutatóra, kísérletre felkészüljön, összeálljon. Minden elismerésünk Vince Árpádé. Sokat dolgoztak azon, hogy itt és most önök előtt ez a rekordkísérlet megvalósuljon. Vágta után, mint ahogy látjuk, Gábor a lovakat lerendezi, könnyű ügetésre, és majd lelépteti, és középre érkezik a puszta 17-es, és ez ugyanaz, mint a bármely sportban, tornában, jégtáncban, bármilyen egyéni sportban, amikor befejezi valaki a gyakorlatát, megállással fejeződik. És amint látják, tisztelt Hölgyeim, Uraim, Vesze Gábor áll meg lovaival középre, megérdemli a tapsot. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, ezen záróképpel búcsúzunk Önöktől.